Dan Daly kapitány, tűzoltó kapitány, és Mary Bryant. Jó reggelt kívánok! Good morning! Good morning! Good morning! Daly kapitány ott volt szeptember 11-én, tehát most 3 nap múlva lesz 4 év, hogy ott volt, amikor összeomlott a terror merényletekben a 2 torony a helyszínen, és pár évvel később nyugdíjba vonult, és I'm telling the public about your story, just briefly introduce. És azóta járja az országot és a világot, és többek között a tűzoltóság, amelyet képvisel továbbra is azért, összeköttetésben van egy Achilles nevű programmal, amely a fogyatékkal élőkkel foglalkozik, úgyhogy sportoltatja őket, ne veszítsék el a hitet, és ezt képviseli Mary Bryant, ezt a programot. In 3 days time it's the anniversary. 3 napban van az évforduló. Would you say that everything was, well, there were lots of heroes. I remember those days. We also broadcast live for days. Mi is foglalkoztunk 3-4 évvel ezelőtt, napokon keresztül élő műsorban a tragédiával, és rengeteg hősies cselekményről adtunk hírt mi is, de mégis úgy gondolja, hogy hibátlan volt az akkori fellépése a tűzoltóságnak, a katasztrófavédelemnek, vagy van ezen mit javítani. Do you think that then the action of the fire department was perfect, or are there lessons to be drawn from what happened? I think there are many lessons to be drawn from what happened, and that's one of the reasons that I'm here. I'll be speaking at a conference on catastrophic events, and I'll be pointing out some of the things that we didn't do right. But a lot of things were done right. There was a lot of courage and a lot of bravery. Tehát sok tanulságot le kell vonni, ebből most katasztrófa eseményekről szóló konferencián fogok részt venni, és pont ezt fogom elmondani, hogy mi az, amit másképp kellett volna csinálni, de azért sok nagyszerű és hősies dolog történt. What are those lessons? Mik azok a leckék, azok a tanulságok, amit I think there's a lot of human lessons. To me, the strike against the World Trade Center wasn't so much about what terrorists could destroy. It was about what the indomitable human spirit could put together and could build. And also there were a lot of fire department related lessons too. For instance, communications. Our communications broke down. And also we have an incident command system that goes into play when there's a large catastrophic event. But not everybody was well versed in it. And these are things that you really need to know cold in an event like that. Tehát először is van egy filozófiai tanulság, hogy nem is az volt a lényeg, hogy mit képesek elkövetni a terroristák, hanem hogy a legyőzhetetlen emberi szellem mire képes. Másosabban gyakorlatilag viszont kiderült, hogy először is összeomlott az összeköttetés, a kommunikációs rendszerünk nem működött. Másodszor is van egy ilyen készenléti katasztrófa elhárító parancsnoki rendszer, amely ilyenkor elkezd működni, de nem mindenkinek volt jó begyakorolva a szerepe. És hát ez olyasmi, amin változtatni kell. Now, what do you think about what happened faced to the disaster in New Orleans and surroundings? És mit gondol arról, hogy most hogyan működtek a hatóságok a New Orleans-i és környékbeli katasztrófa ügyében? Well, I think it's a terrible event for the people that live there, and I think it's a terrible event for America. We probably were not as prepared for the catastrophe as we would have liked to been, and I think that one of the lessons that come from this is that you cannot be over-prepared for a disaster like this. Tehát ez szörnyű dolog, a helybélieknek, meg az egész Egyesült Államokbeli lakosságnak, de azt hiszem nem voltunk meg annyira fölkészülve, mint amennyire szerettünk volna fölkészülve lenni erre a katasztrófára, és ebből az a tanulság, hogy nem is lehet. Tehát túlságosan fölkészülni, teljesen fölkészülni nem is lehet. So you wouldn't go as far as criticizing the authorities about the preparedness, about what they did during the first days. Szóval odáig nem menne el, hogy kritizálni a hatóságokat
a felkészülés miatt, vagy pedig amiatt, amit az első napokban tettek, vagy nem tettek? I think it would be easy now to criticize, but I think we need to study exactly what happened, and if there are weaknesses in our response, to work on bolstering those up so this doesn't happen again. Tehát könnyű volna mostan kritizálni, de ezt nem tenném, azt hiszem, hogy elemezni kéne higgadtan, hogy mi történt, és azután lehet javítani azon, ami nem stimmelt. As we would put it in America, it's much better to light a candle than it is to curse the darkness. So as a firefighter and an emergency service worker, we're more concerned on how we can better our response in the future, as opposed to criticizing what went. Van nálunk egy mondás úgy szól, hogy jobb gyertyát gyújtani, mint a sötétséget szidalmazni. És tehát azt hiszem, hogy inkább meg kell nézni, hogy mik az okok, mi nem volt jó, és utána lehet erről beszélni, meg javítani. Nem is beszélni, nem javítani. Mary, Achilles has been on from over 20 years, 22 years now. And where are you? How many numbers? How many members? How many events? Well, we Tehát are, 22 éve működik az Achilles program, most hogy állnak? Mennyi tag van, mennyi esemény? we're still headquartered in New York City, where I live, but we, to this date, are represented in over 60 countries. And as a result of coming here with this participation for the special marathon that we are doing on Sunday, along with the fire department, we are looking to now add Hungary to that list of countries that we were. Vasárnap lesz egy speciális maraton, amit itt szervezünk, szeptember 11-én, ezért vagyunk itt, együtt szervezzük a tűzoltósággal, maga a szervezet New Yorkban, székel, de 60 országban van képviselve. Okay. Thank you very much. We'll watch the marathon. Köszönjük szépen, és a maratont majd figyeljük.